Jó reggelt, folytatjuk tovább a Mokkát. 8-an meghaltak és több mint 200-an megsérültek a múlt kedden történt philadelphiai vonatbalesetben az Egyesült Államokban. Mielőtt kisiklott a vonat, egy kanyarban a megengedett sebesség kétszeresével haladt. 7 vagon és a mozdony is felborult. A vonaton utazott Sinkovics Ede magyar képzőművész is, aki csak könnyebb sérüléseket szenvedett szerencsére, de ügyvédjével kártérítési pert indít. A tények korábbi riportja után vele és jogi képviselőjével beszélgetek. Egy vérző sebesültet kísérnek, másokat pedig a földön fekve látnak el a mentőcsapatok. A vonaton 238-an utaztak. A képeken látszik, hogy több vagon és a mozdony is teljesen felborult. Ez a férfi egy közeli bevásárlóközpontban dolgozik. Azt mondta, egy óriási robbanásszerű hangot hallott, és amikor odaért a sinekhez, nem hitt a szemének. Odalent teljes volt a káosz. Azt mondta, volt olyan vagon, amely függőlegesen az égnek meredve állt. Több felborult, a mozdony pedig messze tovább gurult a többi vagontól, miközben villanypóznák dőltek rá a vagonokra is. A tűzoltóság parancsnoka szerint a vonatok teljesen elhagyták a sineket, és olyan szinten rongálódtak, hogy a benne utazó emberek súlyosan megsérültek. Azt mondta, sokat látott már, de ami a vagonok közt várta, arra nem volt felkészülve. Vendégem itt a stúdióban Sinkovics Ede képzőművész, a vonatbaleset túlélője, valamint jogi képviselője. Rónai Péter, jó reggelt kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Jó reggelt. Hát a jóisten önnel volt. Ugye visszafelé a harmadik kocsiban ült, ugye, hogy végétől visszafelé számolunk, az egy szerencsés szerelvénynek mondható? Hát ahhoz képest, hogy a többiekkel mi történt, ahhoz képest ez tényleg szerencsés volt, mert hogy megállt a saját kerekein a vagon, viszont az is keresztbe fordult a sineken, tehát nem maradt a helyén. Ugye néhány másodperc alatt játszódott le ez a vonatbaleset. Ön egész jól vissza tudta idézni ezt a pár másodpercet. Ugye fejében mi játszódott le? Tisztában volt azzal abban a pillanatban, hogy ez egy baleset volt, és nem mondjuk akár egy merénylet? Szerintem baleset vagy merénylet egy ilyen esetben ugyanazzal az eredménnyel jár. Arra voltam figyelmes, hogy tényleg egy hatalmas csattanás történt, kialudtak a fények a vagonban, feje tetejére álltak a dolgok, repkedtek a bőröndök, repültem én is a dolgokkal együtt, időnközönként felgyulladtak a fények a vagonban, ahogy csúszott, de hát én szerintem ez mind körülbelül egy 5 másodperc alatt zajlott le. Valamilyen fizikai sérülés szenvedett? Hát repkedtek a dolgok körülöttem, rám repült, kiszakadt ülés a vonatból, megütöttem a medencémet, vállam. De szerencsére ilyen maradandó sérüléseket nem szenvedett akkor ezek szerint? Hát nézze, kicsit csökkentek a munkabírási képességeim, azóta kézfájásom van, lábfájásom van, szóval így. Két napig teljesen jól éreztem magam, azt lehet mondani, és utána 2 nap után így elkezdtek előjönni ilyen problémák, hogy kisebb a munkabírásom, abba kellett hagynom a kinti rezidenciámat Trentonba, ahol dolgoztam, és hát most hazajöttem, úgyhogy orvosi ellátásra lesz szükségem legvalószínűbb. Mindjárt beszélünk arról is azért, hogy a tragédia ellenére, a baleset ellenére ön aktív résztvevője volt a segítségnyújtásnak is, tehát ott mindenkinek segített. Ügyvéd úr, ugye pert indítanak, egyelőre annyit lehet tudni körülbelül, hogy a vonat a kisiklását megelőzően az egyik kanyarban a 80 km/h sebesség helyett ugye ennek a duplájával közlekedett. A per kimenetes szempontjából mondhatni, hogy ez egyértelmű lesz? Hát ki kell hozni, hogy mi történt. Úgy védjék magukat, hogy azt mondják, hogy valami megütötte a üveget, ahol a vezető volt, és ezért volt a baleset, hogy valaki dobott oda valamit, vagy meglőtte egy puskával, mert találtak, hogy egy törés volt az ablakon. Igen, ennek a lehetőséget már kizárták, hogy ez lövés lett volna. Úgy olvasnak. Lehetséges, nem tudom, most fog kijönni az állam a saját
Vizsgálati eredményére. igen, szóval köszönöm. És szóval igazából nem lehet tudni biztosan, amíg az nem jön ki, hogy pontosan mi történt. Edével is akarnak beszélni. És tudod, volt nekem egy ügy pont ilyen, egy év ezelőtt New Yorkban, egy vonat, amit felborult, és abba is próbálták védeni magukat, hogy az ember beteg volt és elaludt, és nem tudták róla, hogy van neki ez a betegség. De most az is kiderült, hogy nem igaz, és már akarnak egyezni velünk abba a ügybe is. Szóval mindig szoktak ilyen védéseket kitenni. Én azt olvastam, hogy ez az Amtrak nevezetű társaság már most meghatározta azt, hogy körülbelül $200 millió hajlandó fizetni ugye a sérülteknek, illetve a hozzátartozóknak. Mennyire lehet ilyenkor perelni őket? Hogyan határozzák ezt majd meg? Hát ez is hülyeség, mert mondjuk, ha én kárt okozok valakinek, nincs egy határ, amit lehet fizetni. Ez nem egy jó dolog. Ennyi ember volt a vonaton, $200 millió, ennyi embernek sok pénz Magyarországon, de Amerikában nem. És ők mondják, mert államokkal vannak, államfizetőkeket, hogy ennyit tudnak csak fizetni. De igazából kitaláltuk, hogy vettek ki még biztosítás, és szerintem többet fogunk hozni ki mindenkinek. Amikor megtörtént a baleset, nyilván ugye ez a folyamat ez több héten, több hónapon keresztül fog tartani, de kanyarodjunk vissza ugye a baleset pillanatára. Tényleg igaz az, hogy mindjárt azonnal, ahogy lábra tudott állni, ön próbált segíteni mindenkinek? Hát igen, a vagonomban ilyen káosz tört ki teljesen, tehát üvöltöttek, sikoltoztak a fájdalomtól az emberek, és elindultak volna valamerre, csak nem tudtak hová, az ajtók be voltak szorulva, nem lehetett kijutni. És én meg üvöltöztem velük, hogy nyugodjanak le, ki kell jutni a vagonból. Mielőtt én attól féltem, hogy a szemközti irányból jön egy másik szerelvény, és az eltörli a maradék vagont a sinekről. És még nagyobb katasztrófa történhetne. És hát akkor törtem ki az üveget, tehát a vészkijáratot megnyitottam az ablakon, segítettem az embereknek kiugrálni, utána a személyzetnek sikerült kinyitni a hátsó ajtót a vagonban, és akkor ott segítettük le a többieket, mivel nagyon magas a küszöb, másfél, vagy több mint másfél méter magasan van. Hogyha lesz előrelépés ebben az ügyben, akár a jogi folyamat tekintetében is, akkor várjuk ide vissza önöket a stúdióba. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Köszönöm. Köszönöm szépen.